Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt. Ahogyan azt megszokhattátok, megszólítom a melegszendvics rajongókat ezen videón belül, hiszen egy nagyon finom babos melegszendvicset fogok elkészíteni. Aki ismer minket, az tudja, hányféle melegszendvicset fölpakoltam már, nagyon sokat, mivel imádjuk a melegszendvicseket. És így értek el, jön a téli időszak, ez pont egy ilyen téli időszakra odaillő szendvics, melegszendvics, babos melegszendvics. Na, mutatom nektek az alapanyagokat, és higgyétek el, mondjuk aki még szereti a hagymás babot, az is örülni fog neki, hiszen magas hagymatartalommal készül, és belekerül még főtt tojás, egyéb finomságok, vastag kolbász, de menjünk végig. Láthattok erős paprikát, amit nem feltétlenül kell beletenni, nyilvánvaló, aki nem szereti, nem bírja a gyomra, nem szereti az erőset, az maximálisan hagyja ki. Láthattok babot, apró babot, és itt illusztrálom nagyon gyorsan. Ez egy 5 órás áztatás. Hát nézzétek meg, ennyire dagadt meg 5 órán belül, vagy akár kiszedek még egyet, hogy jobban lehessen látni, talán ez egy picivel nagyobb. Tehát mindenféleképpen a babnak szüksége van az áztatásra. Ha ilyen pici, apró szemű babbal dolgoztok 5 óra, én szerintem teljes mértékben elég. Ha akár lóbabbal, tarkababbal, vörösbabbal, akkor egy kicsivel tovább kell. Ez azt jelenti, egyetlen egy éjszakát érdemes beáztatni. Na, a babról nagyjából ennyit, hamarosan föl fogom tenni főni, ugye ez a legelső folyamat. Egyébként ezt meg lehet nagyon gyorsan, akárhogy gyorsítani, akkor így mondom inkább, hogy vesztek előre megfőtt babot, ezt a kis konzerves babot, és akkor pikpak, csicsa, dildor össze lehet dobni a receptet. Én megmondom nektek őszintén, én mindig szeretem elejétől a végig cakli-pak elkészíteni, tehát úgy, hogy én áztatom, én főzöm, én töröm a babot, és sorolhatnám. Na, tovább léphetünk, láthatok egy kis ketchupot, vastag kolbászt, egy kevés paradicsomot, paradicsomlevet, 100%-os paradicsomlevet, mustárt, vajat, sajtot, petrezselymet, vöröshagymát, fokhagymát, 3 darab tojást, ezt is meg fogom főzni, ez is bele fog kerülni ebbe a fantasztikus krémbe. Láthatok egy gyökérkenyeret, egy nagyon kevés babérlevélre mindenképpen szükség van a babhoz, és a másik fő alkotó elem ízesítésképpen a bazsalikom. Láthattok sót, színes borsot, kezit csókolom, ennyi az egész. Azonnal hozok egy edényt, föltesszük a babot, és mutatok nektek részletesen mindent. Első körben, mint említettem nektek, elindítjuk a babot, föltettem főni. Na most az nagyon fontos, az áztató levet le kell önteni, és egy szűrőn át kell mosni a babot. Ezt megtettem, és látjátok, jéghideg, szép áttetsző vízbe tetszeleg, díszeleg a bab. Hozzájön elsőként 2 izmos babérlevél, nem kell többet beletenni. Ha valakinek ilyen pici van, nyugodtan 3-4 darab is belekerülhet. És most jön a lényeg, egy ilyen pupos teáskanál bazsalikomot teszek hozzá, sót semmiféleképpen, úgy egyébként nehezebben főne meg, ráteszem a fedőt, és lényegében elkészítjük a többi alapanyagot, pontosabban előkészítjük a többi alapanyagot. Jöjjön egy kis hagyma-aprítás, nagyon-nagyon ott van a helye a receptben, lehetőleg ne hagyjátok ki, és akár lehet egy kis lila hagymát beletenni, salottahagymát beletenni, vöröshagymát, fokhagymát, akár még zöld hagyma is belekerülhet, kinek mi van otthon. Na elsőképpen, ahogy szoktam volt, jöjjön egy kis hagymaszeletelés, lényegében az teljesen rendben van, ha mondjuk gorombára vágjátok össze, lesz egy nagyon pici hőkezelés itt az elején, le fogom fonnyasztani a hagymákat, úgy a vöröshagymát, mint a fokhagymát. Na, körülbelül ennyi. Fokhagymánál az eljárás sok-sok esetben mutattam, egy ripi-ropi technológia, ezt is ilyen gorombára vágom össze, mehet a többi hagymához. Így fogok eljárni végig. Két vonalon is mehetünk tovább, látjátok, elkezdtem felolvasztani a teavajat, és ebbe a kis edénybe elkezdtem megfőzni a 3 tojást, 10 perces tojás főzünk, annyi utána tudjátok, legalább 2-3-szor vizet kell cserélni rajta, jéghideg vízbe álljon, úgy tökéletesen meg lehet pucolni, nagyon sok videóban megmutattam, 10-11 perces tojás nem számít, ez a főtt tojás meg bele lesz törve ebbe nagyon kellemes kis melegszendvics krémbe. Teavajhoz hozzá fogom lódítani vöröshagymát, fokhagymát, és éppen egy nagyon-nagyon pici sót teszek rá, tudjátok, rodjon össze minél hamarabb. Ennyi körülbelül.
Ez a folyamat egy olyan jó 10 perc. Vajon dolgozom, így lassabb. Tudjátok, ne égessétek meg, a vaj nagyon-nagyon érzékeny. Jöhet a vastag kolbász feldolgozása, amit hamarosan hozzá fogok tenni a hagymákhoz. Annyit szoktam tenni, gyűjtök pár ilyen kis levelet, és lényegében olyan, mint a kolbászmorzsát készítenék, pikpak, ilyen eljárással apróra össze fogom vágni. Ilyen egyszerű az egész. És természetesen többfajta kolbásszal is tudtok akár dolgozni. Az a lényeg, legyen egy kis füstölt íz benne. Ennyi. Ennél jobban nem kell összevágni. És látjátok, nagyon gyorsan megvan a folyamat. Akinek nem megy nyilvánvaló, csak lassabban, akkor úgy kell tenni. Vagy ha esetleg nagyobbra sikerül, át kell vágni. Ilyen módon. Ennyi. Hamarosan viszem a hagymához. Nagyon kellemesen megrogyott a hagyma, nem is kellett neki 10 perc, 7-8 percnél tartunk. Gyönyörű szépen összeesett. Megvan a szilveszteri effektus, tudjátok? Na, amit már rég nem alkalmazunk. Jöhet a kolbászmorzsa, belelapátolom. Épp egy nagyon pici erőset teszek hozzá, tényleg ízlés szerint, nem kell több. Vagy aki szeretné, nyilvánvaló. Jöhet bele a paradicsomlé, jöhet bele ez a falat mustár, nem kell sokat beletenni, ne vigye el az ízeket, de a babnak nagyon jól áll, azt higgyétek el. Jöhet egy pici bors bele, tört bors, nagyon-nagyon patent, sót nem teszek hozzá, majd a legvégén kóstolunk. Itt az a lényeg, össze fogom pirítani, és körülbelül ez egy ilyen 10-12 perc alatt teljes mértékben be fog sűrűsödni. Egy kicsit fölfőzöm. A bazsalikon mellé jöhet még egy meghatározó ízfaktor. Az nem más, mint a petrezselyem, tudjátok, helye van a meleg szendvicskrémbe. Vagy aki gondolja, kisebb mértékben is bele lehet tenni, de tegyétek bele, higgyétek el, nagyon-nagyon finom. Na, ahogy szoktam volt mutatni nektek, kupacolunk egy kicsit, összefogom a petruskát, összeszorítom, és lényegében, egy picit aláhajtva az a lényeg, gorombára ezt is össze fogom vágni. Aki gondolja, nyugodtan finomra is lehet. Ez megy hamarosan a hagymához. Pontosabban a hagymás alaphoz. Egy 5-ször, 6-szor, 8-szor én is át szoktam menni rajta. Mint látjátok, elkészült a hagymás alap. Ez annyit takar, gyönyörű szépen visszasütöttem, hőkezeltem, és teljes mértékben besűrűsödött. Ebbe a helyzetbe jöhet a petruska, 2 erős marokkal, viszont lágy tojás, átforgatom, 1 percig hőkezelem, és lezárom. Ezen szakasszal készen is vagyunk. Elkezdtem megpucolni a tojásokat, csak azt megmutatva nektek, hogy mennyi jelentősége van, nézzétek meg, gyönyörű szépen jön le a héja. Ha többször jéghideg vízzel visszahűtitek, akkor nem szakad meg a fehérje, ez nagyon fontos. Itt egyébként ennél a receptnél annyira nincsen nagy jelentősége, mert így is úgy is össze fogom törni, na de hát ha dolgozunk, akkor dolgozzunk szépen. Nézzétek meg, gyönyörű szépen jön le. Ennyi volt az egész. Itt még kipiszkáljuk, paf, meg vagyunk a szépséges tojással. Jöhet a következő. Nagyon-nagyon egyszerűen, gyorsan meg lehet pucolni. Ha mondjuk ez egy hideg tálra készülne ez a tojás, na hát ott van igazából jelentősége. Hűtsétek vissza akár 3-szor, 4-szer jéghideg víz alatt. És ilyen gyönyörűséges tojást kaptok. Most nincs nagy értelme, na de hát így is szebb összetörni, jobb összetörni, mint úgy szafatokban, nézzétek meg, gyönyörűséges. Lassan megfő a bab, most kóstoltam meg, és most járunk körülbelül egy olyan 1,4 óránál. Hát másfél óra alatt teljesen rendben leszünk a babbal. Na, a tojásnál annyi, vagy pontosabban a tojással annyi, hoztam egy pici gittert magammal, egy ilyen rácsot, át fogom törni, és lényegében ez a kis hagymás egyvelegünk maximálisan kihűlt.
Amikor hozzáadom a tojást, összekeverem, nem is kell tovább törni, leszűröm a babot. Amikor leszűrtem a babot, akkor abban a helyzetben ezt az egészet átlapátoljuk, és lényegében tovább fogom törni. Ennyi az egész. Ezt egy mozdulattal átküldöm. Nyilván késsel is össze lehet vágni, hogyha gondoljátok. Ennyi. Úgyis tovább fogom törni. Tökéletes. Összekeverem, és hamarosan zúzunk. Lassan a végéhez érünk, ami nem is volt egy 5 perces folyamat, de higgyétek el, megéri. Megfőtt a bab, leöntöttem a főzővizet. Egyébként azt a főzővizet, vagy a bizonyos részét akár el is lehet tenni egy másnapi leves kiegészítésére. Mondjuk a főztök egy krumplilevest, abból éppen 1-2 decilitert, 3 decit hozzá lehet önteni. Na, jöjjön a megtörés. Első körben elkezdem megtörni a babot. Amikor nagyjából összetörtem, jöhet a hagymás egyveleg hozzá. Nézzétek meg, nagyon-nagyon jó az állag. Patent. Jó, körülbelül ennyi. A nagyját megtörtem, és jöhet hozzá ez a finomság. Ezzel nyilvánvalóan egy picivel tovább, és össze fogom még törni. Na, ezt a picit kitunkoljuk. Tökéletes. Tovább töröm. Ha valakinek esetleg száraz lenne ez a krém, akkor egy nagyon pici ketchuppal akár lehet dúsítani is. Vagy a megmaradt főzővízzel. De ebben az esetben nincs rá szükség. Nagyon-nagyon jó az állag. Természetesen ilyenkor majd kóstolunk egyet, csak a só szempontjából. Na, hozok egy pici kanalat. Érezzük a bizonyos törődést. Épp egy nagyon picit teszek hozzá. Teljes mértékben tökéletes. Hamarosan előkészítem a kenyereket. Jöhet a kenyér felszeletelése, és természetesen tudom, ízlésfüggő. Valaki az 1 únyis, 2 únyis szeleteket szereti, nyilvánvaló. Én megmondom őszintén, az 1 únyisért vagyok oda, tehát nem szeretem a túl vastag a kenyér, de hát lehet a kaszálós, kapálós szeletet nyilvánvaló legyártani, kinek melyik a szimpatikus. Na, annyi fog történni, elkezdem leszelni a kenyereket, és lesz egy pici csavar benne, hiszen előre fogom megsütni a kenyereket. Miután megsültek a kenyerek, egy pici ketchuppal meg fogom kenni, és utána jön rá ez a nagyon finom meleg szendvicském, a sajt, és ismételten tolom vissza a sütőbe. Ennyi a kis csavar, ennyi az érdekesség benne. 190 fokra felfűtöttem a sütőt, légkeverés módba fogunk sütni. Lényegében ez az elősütés a kenyereknél olyan 10-12 perc alatt meg fog történni. Egyre oda kell figyelni, nem kell kiszárítani a kenyeret. 10-12 perc, amikor a környezete, a szélének a környezete elkezd elszíneződni, kezit csókolom, lehet kivenni. Azonnal mutatom nektek. 10 perc elteltével jöhetnek ki a kenyérkék, és nézzétek meg, kikapcsolom a sütőt, nézzétek meg, éppen csak szélre sütöttem, nagyon-nagyon fontos, nincsenek kiszáradva a kenyerek. Na, jöjjön egy kis ketchupos játékosság, megfogom, és mindegyik szeletkét megspiccelem egy kis ketchuppal, főspicceljük, és egy kanállal egyszerűen csak el fogom húzni rajta. Ilyen egyszerű az egész. Semmiféleképpen ne hagyjátok ki, nagyon-nagyon jó ízeket ad neki. Ennyi. Azonnal folytatom tovább, csak megmutatom, nézzétek meg, egy kanállal, 1-2 mozdulattal szétterítem rajta. Ezek után jöhet a krém. Egy kis sajt, toljuk vissza a sütőbe. Meg vagyok a kenegetéssel, alaposan szétküldtem a ketchupot rajtuk. Na, lényegében a következő dolog, látjátok a krémet, nem kell kanalat cserélni, és mutatom ebbe a helyzetbe, gyönyörű szép krémes az egész állag, nagyon jó vele dolgozni. Megfogok egy kupackát,
rákenem a kenyérre, egy picit eligazítom, kezit csókolom, jöhet rá reszelt sajt. Így kerül a sütőbe vissza. Tiszta szívből ajánlom nektek, próbáljátok ki. Csodálatos meleg szendvics. Hát itt ti döntitek el, kevesebbet, többet, én körülbelül ennyit teszek rá. A bizonyos törődés miatt érezzük, hogy mit teszünk. Ez a tojás is nagyon finom benne, a füstölt is. Na, hamarosan mutatom, reszelem a sajtot. Nagyon-nagyon pompás. Igazi finomság. Jöhet a sajtszórás, finom lukú reszelővel letoltam a sajtot. Még annyit szeretnék nektek mutatni, ez a mennyiség maradt. Ez azt jelenti, körülbelül a felét se használtam el, úgyhogy azért gazdagon tettem a kenyérre. Na, a lényeg, amit szeretnék mondani, ez 15 szelet kenyér, tehát ha megduplázom, akkor 30, de még mindig egy picivel több ez a kis kellemes krém, tehát olyan 32-34 szelet, ilyen szelet kenyérre tökéletes ez a mennyiség, és természetesen, ahogy szoktam volt, mindent pontosan ki fogok írni, akármilyen kenyérrel is dolgoztam, és pontosan a babnak és a többi alapanyagnak is a súlyát. Na, hadd szóljon, jöjjön a sajt, 200 g, ezt szépen el fogom osztani mindegyiken. Először kevesebbet, ha marad, akkor teszek még mindegyikre. Elérkezett a végszó, ez azt jelenti, tolhatjuk már majdnem kész szendvicseket a sütőbe vissza, amit újraindítottam, 210 fokra fölcsavartam, egy kicsivel magasabb hőfok kell nyilvánvaló, a sajtot csak rá kell sütni, ennyi az egész. Na, tolom is be, és természetesen mutatom nektek a végeredményt. Csudaszépek és nagyon-nagyon finomak. Jöhetnek ki a babos meleg szendvicsek. Hát én azt gondolom, egy szót se kell szólnom, ismételten. Csodálatosan megsültek, felgeteges illatok. Természetesen, ahogy szoktam volt azt is mondani, mindenkit nyugalomra intek, egy picit várjuk, hadd hűljön ki, és utána természetesen közelebbről megmutatjuk nektek. És látjátok a csatos üveget, a maradékot elcsomagoltam, megy a hűtőbe, viszont nézésre rá lehet járni akár napokig, semmi baja nem lesz az égvilágon. Az a lényeg, 3-5 fokos hűtő, ahogy szoktam volt mondani, nagyon-nagyon fontos, és nem azért hűtő a hűtő, mert van benne 12 fok, hanem be kell állítani, vagy le kell olvasztani, nagyon fontos, tényleg jéghidegen kell tárolni. Na, azonnal mutatom nektek kitálalva. Csodálatos. Nagyon-nagyon szépek lettek. Picit megfordítom a tálcát, jó? Jobban lássátok ezt az oldalát is. Csú, de jó illata van. Specifikus recept. Ismét egy érzékeny búcsú Szoki konyhájából. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok, megnéztétek a receptet. Ha valakinek szimpatikus, már pedig szerintem az, aki szereti a meleg szendvicset, én azt gondolom, kár lenne kihagyni, higgyétek el, egy próbát megér, és ha esetleg a megszokott, már egy picit unalmas, dobjátok oda, higgyétek el, nem fogtok benne csalódni, felgeteges ízek, alapanyag szinten láttátok, nem egy nagy történés, össze lehet pakolni, a babot meg kell főzni, lehetőleg apró szemű babbal dolgozatok, vagy éppen vesebabbal, ami nagyon gyorsan elkészül, és mindenféleképpen ezt a 4-5-6 órát áztassátok be, nagyobb szemű baboknál egész éjszaka mehet az áztatás. Na, hát fogadjátok nagyon sok szeretettel még egyszer, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, próbáljátok ki, írjátok meg majd, hogy milyen volt. Aki meleg szendvics rajongó, én azt gondolom, hogy ízleni fog neki, higgyétek el, mi nálunk nagyon-nagyon nagy kedvenc. És tényleg azt mondhatom nektek, egy ilyen adag, egy 2 nap alatt nálunk sicspiri úgy elfogy, hogy tényleg, és látjátok, el lehet csomagolni, tehát pikpak, bedobjátok a hűtőbe, akármikor bárki is éhes lenne, oda megy egy kenyérhez megkenni. Mindenképpen fontos a pirítás, ha ketchupot használtok, ez nagyon-nagyon fontos. Aki ketchuppal nem kezeli a kenyeret, ott nem szükséges. De viszont azért kell ezt megtenni, ezt a előpirítást, hiszen ketchuppal megkenem, egy nagyon picit visszalazítja a kenyérnek a szerkezetét,
ezért van szükség rá. Na, nem pofázok többet, búcsúzom, jó étvágyat hozzá, sok szeretettel ajánlva még egyszer. Nagyon szép hétvégét kívánunk, sziasztok! Egyek egyet? Egyek, az a feleségem azt mondja, egyek egyet. Nem egyet, kettőt fogok enni. Csak a törődés kedvéért. Miattatok, és én miattam, mert nagyon éhes vagyok. Ezt nézzétek meg.